Na, és akkor csináljunk még egy ilyen, ilyen lassacskán megyünk hazafele videót. Jó, egész, kicsit vissza tudtam nézni Akaso V50 Pro SE Special Edition-nel. Ugye van rajta kijelző, ezen a sportkamerán már vissza tudtam nézni, hogy milyen a felvétel, úgyhogy most szépen hazacammogunk ilyen lájtosba. Egyébként tényleg errefele egész rosszak az utak, úgyhogy most ilyen lájtosba nyomom, nem is nyomom neki hármasba, ilyen kettesbe eldöcögünk, kimegyünk az útra. Amúgy nagyon felmelegedett a motor, ugye tényleg az ilyen dual motorosok azért persze jobban bírják meg mindent. Most nem azt tudnám neki húzni, csak nem akarom tovább veretni teljes fokozaton, mert most ugye hármasba jöttem idáig ki szinte, végig hármasba, sutka sebességen. Aztán most inkább ilyen cammogósba hazamegyünk, de amúgy nagyon jó bírja az aksi, tehát nagyon jó a hatótáv, pláne betonúton, még ilyen földúton is nagyon jó el lehet menni, 30-35 kilométert én azt mondom, hogy benne van, ilyen földúton is, még ennél rosszabbakon is voltam, tehát Makó alatt a múltkor kim voltam. Most ez ilyen lájtos, nem tudom majd milyen lesz tényleg a hang is, hogy jó, most úgy én hallottam, most ahogy visszajátszottam a felvételt valamelyest, nem is akartam ilyen messzire kijönni, na most itt nagyon kavicsos, ezt nem szereti semmi, amúgy elmondanám, ezen végig kell vergődni, az ilyeneket utálom, mert itt muszáj lassítani, átmehetsz rajta teljes sebességgel, csak széthullik akkor ugye a roller, de szerintem bármelyik egyiknek se tesz jót, ha olyan látod azt a szemeddel, meg érzed, hogy milyen terület az, amin nem szabad teljes sebességgel menni. Úgyhogy most egy kicsit majd betonúton megyünk visszafele. Remélem, hogy kibírja még az Akaso. Ez a kis akkumulátor. Régen volt feltöltve. Vagy csak itt pofázok majd magamba. Mondtam, hogy most ilyen cammogósba megyünk. Cammogósba. Aztán majd a normális úton azért lehet neki jobban veretni. Itt is lehet, de nem akarom tönkre vágni. Tehát, hogy azért próbálunk figyelni a gépekre, ugye ez egy alap dolog, hogy kellene. De néha én is kiszoktam ilyen terepre is jönni. Persze a láncos az, a Viron, Vegán, azért más kategória, úgymond ilyen terep szempontjából az jobban kiküszöböli az ilyen rázkódásokat, meg minden. De ez is használható szerintem. Ó. Na most már oda pörkölünk neki. Ez is ilyen kavicsos betonos rész. Nyomatjuk neki. Most már itt lehet neki veretni. De itt is vannak nagyon sok rossz út van. Békés-Sámson környékén. Azért lehet neki veretni. Még az ilyet is bírja. Itt tényleg annyi gödör van itt az útban. Látod, ilyen kavicsos feltöltések vannak. Ezzel próbálták kiküszöbölni az úthibákat. Még jobb lenne, hogyha az egész kavics lenne, tehát még ott is a sima kavicsos úton is simábban elmegy a roller. És hát ezt sokat fikázzák az ilyen rollert, mert ugye ez nem egy felső kategóriás roller, és pontosan azért csinálok róla egy videót, hogy hát nézzük meg, hogy bírja. Ez egy 500 wattos motor van benne, ezt én megmondom, hogy 35 a feloldva, 35 a maximális sebességhatár ennél, hogyha fel van oldva, amúgy ez nem tud több elmenni, de nem is baj, én azt mondom, hogy bőven elég ez a sebesség. Még azt mondom, hogy sok is. A 25-27, ugye volt a kis Xiaomi, az egy kicsit túl tudta lépni a 25-öt 3-4 km/h-val, bőven jó amúgy. Nem is kell, egyszerűen tényleg egy ilyen gépen azért, még ez stabilabb, persze ez bírja jobban ugye, hogy vannak teleszkópok a terepet is, de kis Xiaomi az már rég meghalt volna, elmondanám, az ilyen helyen. Tudom, meg kipróbáltam, úgyhogy az körülbelül mire ide kiértem, ki se tudtam volna menni vele, ahol most voltunk, mert lemerült volna, tehát azok nem erre vannak igazából. Ez se teljesen terep, de ez azért jobban bírja a történetet. Csak mondom, nagyon sokat voltak fikázva az ilyen olcsóbb rollerek, hát ez se olcsó roller. Aztán lehet kapni ugye 1,5 millióért, meg 3 millióért is rollert. Ez ezt tudja. Igazából
Persze oda kell rá figyelni, karba kell tartani, mint minden mást. Minden roller el tud romolni. Én vágtam már mindenféle gépet tönkre egyébként, ilyen elektromosakat. Na nézzük, itt azért lehet. Ez az igazi környezete egyébként ennek a rollernek. Nem ez a földút. Itt tud menni. Egyébként. Meg olyan gumi is van rajta, tehát alapból nem egy terepgumi. Ilyen kihalt most ez a környék. Felhős idő van. Ilyen esőre áll az idő, de talán esőt nem mond. Na mindegy, igazából ez a kerék, ami rajta van, amit gyárilag kapsz hozzá, ez inkább ilyen városi közlekedésre való. Még talán ilyen félterep gumira le lehetne azért cserélni, de mivel hogy a faluba is mászkálok vele, így szerintem a teljes terepgumi se lenne jó. Egy félterepes gumi az jó lenne. Van egyébként rajta index, meg minden, tényleg mindennek megfelel. 2 első lámpa van, 2 hátsó lámpa, minden van ezen a kis gépen, tehát megfelel a szabványoknak, úgymond. Tudja, amit tudni kell. Tényleg ebbe az árkategóriába. Ez amúgy olyan 250, újonnan ilyen 250 körül kapsz ilyet. Én cseréltem egy ismerősömmel, amúgy, és de én azt mondom, hogy nem rossz gépezet. Tudja szedni a lábát, azért hátra nézünk, meg minden. Ugye visszapillantót majd lehet, hogy azt is rakok rá, gondolkozok rajta. Ugye index van, elől 2 lámpa, hátul 2 lámpa, tehát ez fel van szerelve. Én is látok, meg engem is látnak. Majd most itt, ja igen, azt nem mondtam, hogy duda is van. Mindjárt egy rövidet dudálunk. Egy. Sziasztok, köszi szépen! Megyünk, most lassabban, itt a kanyar, és egyébként ez a kanyar itten veszélyes, mert hamar kiszoktak itt vágódni az autók, és az a baj, hogy nem mindig veszem időbe észre, én is, hogy jön az autó. Úgyhogy ennyi, gondoltam, kerülünk egyet, remélem, hogy meg lesz a videó, nem csak itt a levegőbe pofázok. Tetszenek az ilyen videók, meg szeretnétek, tudjátok mi a dolog, lájkolni. Megosztani nem kell, lájkoljátok, a like elég, és akkor lesznek ilyen csavargós videók igazából. Meg már régóta tervezem, lehet amúgy is lesznek, de persze mindig a videóst azt lájkkal lehet a legjobban díjazni. Na, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Szép napot mindenkinek. A távirányító még nem a legjobb. Béke.